Ez jó volt. Mert szerintem nem találunk senkit, menjünk vissza, nem? Példét nyertünk. És még a kezem is eltört. Basztál már ilyet? De sem menjünk, basszunk ki a Mongol PD-t. kórház. Hogy? Két glockkal, te Megkeresik fasz? őket. Az befarolsz elejék, azt elkezdenek Nekem küldeni. még a kezem is törött, nagyon sok ember. Itt van. Ott volt amúgy, miért? Szerintem Kapjátok azok el. zsaruk pont. Dehogy, egy ember. Pitel, Az szinkronod limitáltja le. van, limitáltja van. Fék, ez már fék. Ó, fordulj meg. Ja, Hova ne fordulj. forduljak, fasz? Azt a kurva megdobott! Jó. De te előre nézzél, öcsém. Na Na, most, ezt most kapjátok szállj ki. Szájgi, tartsd már rá. Le is lőjön. Gyere már, geci! Nem tudok futni. Fasz. El van törve a kezed! Visszajön. Nem indul. Nem indul. Ilyenkor csak az iskolában. Ez köcsög. Gyorsan, A gyorsan. telefon miért nem raktad el?